éghajlatváltozás, fenntarthatóság, a biodiverzitás elveszítése. Biztos vagyok benne, hogy nap mint nap hallod ezeket a kifejezéseket, ahogy abban is, hogy mindig ilyen képekkel illusztrálják őket. Ez pedig egy súlyos hiba. Ami most zajlik, az nem ma kezdődött. Nézd csak meg ezt az ábrát, amit ide teszek. Azt látod rajta, hogy az átlaghőmérséklet már volt sokkal magasabb annál, mint amilyen most. Az is igaz, hogy akkoriban ember még nem élt a Földön. Tehát egy olyan környezet jön, amelyre nem tudunk felkészülni, hiszen soha nem volt hozzá szerencsénk. Egyértelműen az emberi fajhoz köthető az a folyamat, ami most zajlik. De nem te vagy érte a hibás, nem csak te, hanem mindenki, aki az elmúlt több mint 10 000 évben úgy élt, ahogy élt. Úgy élt, ahogy jónak látta, változtatni viszont te tudsz. Meg én, és mindenki odakin. A változást azt nekünk kell eszközölni, és a klímaszorongás helyett erre a változtatásra kell fókuszálni.